Ön azt mondja ugye, hogy a viták mindennaposak voltak a Haley házban. Úgy van. Ölték egymást. Tiltakozom, bíró úr. A tanúnak nem lehet tudomása arról, hogy a vita során szerepet játszott-e a testi erőszak. Elutasítom. Mr. Ladell? Azon, hogy ölték egymást, Mrs. Boylan, érthetünk hangos, jól kivehető kiabálást? De még mennyire? Értem. Mint mondta, azon a februári estén ön végighallgatott egy újabb veszekedést. Hallgatta a nyavaja. Nem tudtam nem hallani. Értem. Pontosan hány órakor volt ez? Úgy körülbelül 9-kor, azon az estén a kedvenc vetélkedőmet néztem, ami fél 9-kor kezdődik. Emlékszik esetleg egy-két olyan szóra, ami elhangzott? Akaratom ellenére. Még a tévét is felhangosítottam, de még így is hallottam Mrs. Haley-t. Ha nem is azt, amit kiabált, de a hangját, azt igen. Kezdetben mérges volt. Aztán riadt, megfélemlített. Rögtön azután, hogy hazajött a kórházból. Éppen vacsoráztunk. És én megkérdeztem, kére még bort. Ő pedig erre egyszerűen csak kinevetett. Elmondta, miért nevet? Igen, hogyne. Azt mondta, hogy ha azért akarom leitatni, hogy szeretkezzen velem, akkor akár ne is törjem magam, mert erre nem lesz többé alkalom. Megkérdeztem tőle, miért mondja ezt? Azt mondtam, mit gondolok, miért jött hozzám? Hogy csak azért, mert teherbe esett. És mikor a gyerek apja szakított vele, már nem lehetett elvetetni. Meg hogy a gyereknek név kellett. És a Haley sem rosszabb, mint a többi. De már nincs rám szüksége, mert halott gyereknek nem kell név. Mit gondol a halál beálltának időpontjáról? 10 óra, mint már mondtam. Tévedés kizárt? Maximum 1 óra. Ezek szerint Mrs. Haley meghalhatott 9-kor. Vagy esetleg 11-kor is? Meg lehet. De kétlem.